2025 legyen a jó akaratú emberek éve a politikában. A valódi változáshoz olyan emberek kellenek, akik a közjóért dolgoznak, és nem a hatalmuk megtartásáért. Akik azoknak is jót akarnak, akik sosem szavaznának rájuk, és nem csak a hozzájuk közel állók érdekében politizálnak. A politikának ugyanis nem kell feltétlenül mocskosnak lennie. Ha ezt elhiszed, az csak a jelenlegi politikusoknak jó, mert így az igazán tehetséges emberek nem akarják maguk politikusként bemocskolni. Manapság rengeteg új ember kezd el foglalkozni közügyeinkkel, ezért a következő országgyűlés nagyrészt teljesen új arcokból fog állni. Nagyon nem mindegy, hogy közülük hányan lesznek olyanok, akik mindannyiunk hosszú távú érdekeiért fognak dolgozni. Ezt te úgy tudod befolyásolni, hogy csatlakozol, támogatsz, számon kérsz, és semmibe veszel. Csatlakozz egy jó akaratú párthoz. Támogasd azokat, akik a közjót tartják szem előtt. Kérd számon a választott képviselőket. Végül pedig vedd semmibe a gyűlölet napszámosait. Naív vagyok. Meg lehet. De a sok kicsi sokra megy. Ezért rajtad is múlik.